Az energiafelhasználás egy fontos és nélkülözhetetlen része a hétköznapjainknak. Amikor zenét hallgatunk, tévézünk, főzünk, telefonálunk, hűtünk, fűtünk, szinte észrevétlenül energiát használunk fel. Egy élet kihagyhatatlan elemeit képezik ezek a tevékenységek, mely által kényelmünk mindennapi szinten biztosítva van. Az energiatakarékosság nem csupán azt jelenti, hogy ezekről le kell mondani, vagy korlátozni kell. Mikor fenntartható otthonra gondol, ön igazából egy Horizont házra gondol. Számunkra egy épület nem falakból, tetőből, nyílászárokból és a többi elemből áll, hanem egy összefüggő organizmus, mely olyan harmóniában van, mint egy szimfónia. Egy olyan rendszert kínálunk, mely 25 éve napról napra újul és fejlődik, ezért ezekben a nehézkes időkben is a legjobbat tudjuk nyújtani Horizont ügyfeleinknek. Korszerű megoldásainkkal, kevesebb energiafelhasználással védelmet nyújtunk a téli hideggel és a nyári forrósággal szemben, még a legmagasabb energetikai kategóriában is. Legyen szó akár otthonról, munkahelyről, oktatási intézményről, szórakoztató vagy sportközpontról, a Horizont épületek minden esetben megállják a helyüket. Több ezer Horizont épület bizonyítja a nagyvilágban, hogy projektjeink többet jelentenek az épület megtervezésénél és legyártásánál, ennek köszönhetően vagyunk 25 éve piacvezetők az országban. Ez örömmel és büszkeséggel tölt el minket, de továbbra sem fogunk megállni. Csökkentse energiaszámláit, fektessen a jövőjébe, fektessen Horizont ingatlanba!